A gépkocsi azon a részen csúszott le, tisztán látszanak a gumiköpenyek nyomai. És ezek itt? Ezt is ugyanaz a kocsi csinálta? Igen, uram. Viszont ezeket itt egy másik kocsi, egy nagyobb, nehezebb autó. Persze ezt maga is meg tudja állapítani. Állapítsa meg inkább maga. A kisebb, könnyebb kocsi az, amelyik lezuhant az árokba. Erre juthatunk le a leggyorsabban. Nem esett baja? Nekem egy kicsit meredek volt. Csak ugyan, uram? De igaza volt. Gyorsan lejutottunk. Igen, túl gyorsan is. Köszönöm.